Mihály, nyilatkozzál Isten és az Anya Szent Egyház színe előtt, akarod-e a jelenlévő Katalin feleségül lenni? Mondd át utána, Katalin, Isten szent színe előtt, feleségül leszel. Katalin, nyilatkozzál Isten és az Anya Szent Egyház színe előtt, akarsz a jelenlévő Mihályhoz feleségül lenni? Mondd át utána, Mihály, Isten szent színe előtt, feleségül legyek hozzá. Most megkötött házasságokat az egyház nevében érvényesnek nyilvánítom és megállom az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Ti pedig testvéreim, akik itt jelen vagytok, legyetek tanulni